Sikerkovácsok. Egy podcast műsor, ahol Borsodabohu Zemplén megye vállalkozói, cégvezetői beszélnek sikereikről, kudarcaikról, terveikről és magánéletükről. Köszöntöm hallgatóinkat, Csákó Attila vagyok. Ma ismét egy testvérpárla vendégünk, Waller Zoltán. Jó napot kívánok! És Waller Szabolcs. Jó napot kívánok! Köszöntöm Önöket! Önök a Kispatak 2000 Kft. Tulajdonos vezetői. A cégük nevében a 2000 az mit akar? A Kispatakot azt tudjuk, az egy régió, egy kerület, ugyebár. Sárospataknak egy része a Kispatak, igen. És annyival azzal pontosítanánk, hogy nem ketten vagyunk a cégnek tulajdonosai, hanem édesapámmal és édesanyámmal négyen vagyunk együtt. És a bemutatkozó mondatom az mindig ismeretlenek előtt, mindig ez szokott lenni, hogy édesapám hozta létre 33 évvel ezelőtt ezt a céget, mi legalább még további 33 évre tervezünk, és csak és kizárólag olyan dolgok érdekelnek minket, amik hosszú távon törvényesen működtethetők. A 2000, hogy az eredeti kérdésre is válaszoljak, mivel ez a cég ez az 1990-es években jött létre, és akkor divatosnak tűnt a 2000 szó a cégekbe beépítve, például Miskolci cég is volt az Orient 2000, szintén kereskedő vállalkozás. Hát a mi cégünk nevében is anyáik akkor választották ezt a Kispatak mellé, mert létrehozták volna a Kispatak Kft-t, aztán kiderült, hogy már van egy ilyen cég az országban, akkor gyorsan módosítsunk valamit, hát ez lett a Kispatak 2000 Kft. Tehát akkor nem 23 éves a vállalkozás, hanem 33. 97-ben jött létre ez a vállalkozás, de előtte édesapám már egyéni vállalkozóként dolgozott. Uh-huh, tehát a vállalkozást hamarabb kezdte, a Kft. Jött létre 97-ben. Kis és nagy kereskedelemmel is foglalkoznak. Hogy indult az egész egyébként? Az édesapja hogy kezdte el ezt az egész vállalkozást? Hát apa ezt teljesen egyszemélyes, egyéni vállalkozásként kezdte. Neki megvolt a kereskedelmi ismerete, mert korábban Sárospatakon az Áfésznél, illetve a Zöldértben dolgozott, ismerte a boltokat, ismerte a kereskedelmet. Volt egy korábbról szerzett tudása, tapasztalata, és talált egy piaci szegmest, és szerint akkor Sárospatak környékén az étolajak, margarinok értékesítése, beszerzése valahogy problémás volt. Nem tudom már, hogy miért, ez ugye egy 33 évvel ezelőtti történet, de ő kitalálta azt, hogy felvette a kapcsolatot Budapesten az akkori növényolaj gyárral, és elment oda, és vásárolt egy teherautónyi margarint, illetve étolajat, és azt elkezdte értékesíteni. Aztán pár hét, pár hónap alatt ez olyan szépen felfutott, hogy a korábbi állását édesapám ott hagyta, és elindította komolyan főállásként ezt az egyéni vállalatot. És most mi a nagyobb a cég árbevételében? Melyik hozza a többet? A kiskereskedelem vagy a nagykereskedelem? A kiskereskedelem most már egyértelműen nagyobb. Tehát körülbelül 55%-ban a kiskereskedelmi forgalmunk, és 45%-ban pedig a nagykereskedelmi forgalmunk dominál. És a termékpalettát azt ki alakítja ki? Az, hogy mi kerül a termékkínálatba, az mi alapján dől el? Hát nyilván mindig a vevőnek akarunk megfelelni. Az élelmiszerüzletek esetében nagyon egyszerű dolgunk van. Egy élelmiszerüzletben minden olyan terméket értékesítenünk kell, amit az adott régió vevői keresnek. Ez az egyszerű dolog, ez nyilván nem egyszerű a valóságban, ez egy nehéz feladat. A nagykereskedelmi részlegünk választéka az eléggé speciális. Vásárlóink, a nagykereskedelmi részleg vásárlói kisebb üzletek, a Sárospatak környékéről beszélünk, kisebb üzletek, konyhák, de hogyha ezekhez a konyhákhoz értjük mondjuk a Sátoraljaújhelyi börtönt, a Sátoraljaújhelyi kórházat, akkor el lehet képzelni, hogy itt eléggé speciális igényeknek kell megfelelni. Tehát ezeknek az igényeknek való megfelelés miatt forgalmazunk a gasztrotermékektől kezdve tényleg egy nagyon széles, sok ezer termékes választék. Volt egy ismerősöm, akinek több étterme is volt, és ő azzal szembesült néha, hogy mondjuk olyan forgalom alakult ki az étteremben mondjuk egy órától, hogy négy órára elfogyott a fejes saláta. Hogy arra van egyébként mód, hogy vagy ez bevett gyakorlat, hogy elszámoltunk valamit, hozzanak még, hogy itt mennyire tud rugalmas lenni egy cég a kiszállításoknál? Hát a gasztrovilágban rugalmasnak kell lenni, tehát itt nincs más megoldás.
Kétféleképpen is tudunk dolgozni. Tehát egyrészt a Sárospataki raktárunk egy C+C raktár, egy 7500 négyzetméteres épületről beszélünk, ahová a környékbeli büfék, éttermek, például egy pizzéria, hogyha elfogyott hirtelen mondjuk a sajt, akkor pillanat alatt be tud jönni, meg tudja vásárolni. De egyébként pedig természetesen délután későig, elég későig fogadunk megrendeléseket, amiket már másnap hajnalban ki tudunk szállítani, úgyhogy hát ha nem is reggel 5-re vagy 6-ra, de a délelőtt folyamán megkapja ezt az elfogyott terméket egy ilyen étterem. Mekkora a verseny a piacon? Hát nagy, nagyon nagy. És hogy tudják fölvenni a kesztyűt? Mondjuk egy tőkerős külföldi vállalkozása, vagy akár hazaival is. Mindig ketté kell választani, hogy miről beszélünk. A nagykereskedelmi részlegről beszélünk, ahol jellemzően magyarországi cégekkel versenyzünk, vagy a kiskereskedelmi részlegről beszélünk, ahol vannak magyarországi versenytársaink is. Fontos hangsúlyozni, hogy a cégünk a Reál hálózatához tartozik, ez Magyarországi Beszerzési Társaság. Tehát a kisker részlegnek vannak magyarországi versenytársai is, de most már azt mondjuk, hogy sokkal fontosabb, hogy a multikkal tudunk versenyezni, velük kell versenyeznünk, és azt hiszük, hogy ez egyre inkább sikerül is. Tehát a tőkerős multinacionális cégekkel szemben azt tudjuk mondani, hogy vannak olyan dolgok, ahol már elértük az ő színvonalukat, meg vannak olyan dolgok, ahol tudjuk, hogy mit kell tennünk ahhoz, hogy rövidesen elérjük az ő színvonalukat, úgyhogy verseny van, de nem félünk ettől, teljesen természetes és normális dolognak tartjuk azt, hogy igen, a kapitalizmusnak vele járulja a verseny, és igyekszünk jó versenyzők lenni. Szabolcshoz fordulnék a kérdésemmel, vegy át a szót a testvérétől, kérem, hogy hány kiskereskedelmi egységük van egyébként a megyében? A megyében 10 kiskereskedelmi egységünk van. Ezek eladó alapterülete, az körülbelül 200-tól 800 négyzetméterig terjed, tehát vannak kisebbek is, vannak nagyobbak is, kis településen jellemzően kisebbek vannak, és például Sárospatakon ott van a legnagyobb üzletünk, vagy abba úgy szántunk. Az egész vállalkozás, vállalatnak az informatikai rendszere az ön nevéhez fűződik. Igen. Ezt hogy kezdte el fejleszteni? Gondolom nem 97-ben, de szépen lassan, vagy akár 97-ben? Igen, ez egy nagyon, nagyon hosszú történet ez a fejlesztés. 1993-ban vásároltunk először egy helyi fejlesztőtől egy valamilyen számlázó programot. Akkor én éppen 12 éves voltam, és lassacskán belefolytam ennek a programnak a fejlesztésébe, és gimnazista koromtól kezdve már gyakorlatilag én fejlesztettem ezt a számlázó és készletnyilvántartó programot. A végzettségemet is ennek vetettem alá, illetve ehhez, tehát ilyen a végzettségem is, az egyetemi végzettségem. És a mai napig ez már 28, közel 30 évet jelent. A mai napig én fejlesztem a informatikai rendszerünket. Most már nem egyedül, mert az már túl nagy feladat lenne. Összesen 3-an vagyunk informatikusok a cégnél, és a készletnyilvántartás, számlázás, bolti, élelmiszerüzletben lévő nyilvántartások, nyugtaadás, szinte az összes szoftverünk saját fejlesztésű. És például a raktározási igényeket, azt kivel beszéli meg? A bátyjával? Tehát honnan szerzik az információt a cég működéséhez szükséges változtatások érdekében, hogy még versenyképesebb legyen? A saját fejlesztési informatikai rendszer lehetővé teszi, hogy a nálunk lévő folyamatot és az azt kiszolgáló szoftvert a lehető legjobban összekovácsoljuk. Egyszerre fejlődik ki nálunk az, hogy mit szeretne a targon, például az egyik targoncás vagy az egyik kiszedő kollégánk, felmerül az igény, hogy ő szeretne egy olyan gombot, amivel ezt a funkciót megvalósíthatja. És ezt a szoftvert, ezt a modult, ezt gyakorlatilag napokon vagy órákon belül ki tudjuk fejleszteni,
és másnap, akár harmadnap már a rendelkezésére tudjuk bocsájtani. Tehát így együtt fejlődik nálunk a folyamat, és az azt kiszolgáló informatikai rendszer. Ez szerintem egy elég nagy versenyelőnyünk. Hogyha külső szoftverrel dolgoznánk, akkor igazodnunk kellene annak az adottságaihoz, vagy nagyon nagy összegekért kellene lefejlesztenünk az új modulokat, az új funkciókat. Más vállalatoktól is vesznek át esetleg jó programokat, vagy jó gondolatokat? Ötleteket elsősorban, igen. Nyilván van néhány olyan szoftver, amit meg kellett, hogy vegyünk, ami például a bér számfejtő szoftverünk, az egy külső fejlesztés, de hát az ötletek miatt mindig szakmai szemmel járunk más üzletekben is vásárolni, és ha látunk valódi egy jó ötletet, megbeszéljük a kollégákkal, megbeszéljük a mindenkivel, akit ez érinthet, és úgy vezetjük be. Sokszor hallani, hogy Szlovákia olcsóbb, sokkal olcsóbb, mint Magyarország. Mit tapasztalnak? Hát ezt én nem érzem igaznak, ezt az állítást. Mi értékesítünk élelmiszert Szlovákiában. Az általunk megcélzott régió az nagyjából Királyhámec és Kassáig terjedő terület. Az itteni falvak magyar ajkú lakossága felé értékesítünk olyan termékeket, amiket ezek az emberek nyilvánvalóan kis nosztalgiával szívesen vásárolnak, mivel magyar termék, magyar felvágott, bármiféle magyar élelmiszerről van szó. Nem kapunk ilyen visszajelzést, hogy a mi Magyarországról szállított termékeink drágák lennének. Talán inkább az ellenkezőjét. Tehát én nem érzem ezt, hogy Szlovákia általánosságban olcsóbb lenne. Természetesen az igaz lehet, hogy alkalomszerűen van egy termék, ami lényegesen olcsóbb, akár Szlovákiában, akár Magyarországon, de általánosságban ezt én nem gondolom, hogy jól. Nem szoktak ilyen árösszehasonlítást végezni, akár szoftver alapon, vagy informatikai alapon? Szoktunk, igen. Ilyenkor a kollégák nyugtákat gyűjtenek, hogyha elmegyünk egy másik üzletbe vásárolni. Ez ilyen nagyjából mutatja, hogy hol van a mi árszínvonalunk. Szoktunk, igen, muszáj. De nem csak Magyarországon belül, hanem ha még ez a kérdés a Szlovákiára vonatkozott, ugyanúgy Szlovákiával összevetve is szoktunk árösszehasonlítást végezni, és nincsenek nagy csodák az unión belül, tehát nagyjából azonos az árszínvonal, nagyjából hasonló gazdasági fejlettségű országoknál, tehát körülbelül azon az árszínvonalon dolgozunk Magyarországon, mint Szlovákiában, nincs nagy csoda. Önök szoktak beszállítókat keresni, hogy egy adott termékre olcsóbbat, jobbat, vagy egy új termékre, hogy ki tudná azt megfelelő mennyiségben, áron, minőségben leszállítani? Megint én válaszolok erre a kérdésre, mert így a beszélgetés során most arra látszik, hogy Szabolcs a cégünkön belül inkább az informatikával foglalkozik, én meg inkább a kereskedelemmel. Most nagyon egyszerűsítjük persze itt a feladatok leosztását. Főszabály az, hogy nyilván azt keresi a vevőt, aki eladni szeretne, tehát a beszállítók keresnek minket, de természetesen időnként ritkán előfordul az, hogy nekünk van valamiféle kérdésünk, problémánk, és mi keresünk egy konkrét termékre beszállított, igen, ilyen is van. 10 üzletük van, azt mondta Szabolcs. Igen. Mennyire nehéz ma munkaerőt találni? Az elmúlt években vált nehézzé a helyzet. Ma nem érzem nehezebbnek, mint egy évvel vagy két évvel ezelőtt, hiszen két évvel ezelőtt is kifejezetten feszes volt a munkaerőpiac. Rengeteg energiát fordítunk arra, hogy egyrészt megőrizzük a meglévő kollégáinkat. Másrészt, amikor új kollégát akarunk találni, akkor egyre gyakrabban mondhatjuk azt, hogy nem sikerül olyan végzettséggel, olyan ismeretekkel rendelkező jelentkezőt találnunk, akit éppen elképzelünk egy valamilyen vezetői, középvezetői posztra. Ez most teljesen egy aktuális kérdés, nem nagyon találunk. És akkor ezt hogy hidalják el? Hát vagy belső, tehát a meglévő kollégát léptetünk feljebb,
vagy nem tudjuk áthidalni, és azt mondjuk, hogy igen, ez a fejlődésünket, a cég fejlődését akadályozza és korlátozza ez a munkaerőhiány, tehát van, amit nem tudunk megoldani. Az informatikai oldalról azért próbálunk segítséget nyújtani ehhez, tehát a szoftvereink egyre kifinomultabbak, például a pénztáros, például az árukiszedő komissiózó kollégák egyre ügyesebben, egyre rövidebb idő alatt be lehet őket tanítani. Tehát ez az informatikai résznek is egy fontos feladata, hogy rövidítse a betanulási időt. Na jó, de azért ez egy munkaerőigényes ágazat, mert mondjuk a Párizsit nem fogja felszeretelni a számítógép. Tehát nagyon sok olyan munkafolyamat van, én azt gondolom laikusként, amihez szükséges a fizikai munkaerő. És olyan településeken sem találnak, ahol mondjuk magasabb az országos átlagnál a munkanélküliség? Tehát a fizikai munkát végző kollégáknál eddig még mindig meg tudtuk oldani. Tehát hogyha a fizikai munkakörben kerestünk kollégát, azt megtaláltuk és megoldottuk. Inkább a szellemi munkakörök, inkább a vezető irányítói munkakörök azok, ahol nehezebb egy-egy új kollégát találni. Milyen egyéb kihívással kell manapság szembesülniük? Ami most az élelmiszer kereskedelemben ugye nagyon látszik, látványos, erről sokat lehet olvasni, hogy az elmúlt egy év áremelkedése olyan fogyasztáscsökkenést, olyan forgalomcsökkenést okozott, volumenről, tehát mennyiségről beszélünk, amikor azt lehet mondani, hogy a számaink, az árbevételünk az így ránézésre tetszetős, de az értékesített mennyiség az viszont sajnos már mondhatjuk, hogy csökken. Hát ezt nem tudjuk, hogy mikor fog megállni és visszafordulni egy legalább minimális növekedés felé. És nem érzi úgy, hogy ebben egyes termelők, egyes kereskedők is hibásak? Mert amikor természetesen a háború miatt jött egy áremelkedés, de hogy vastagabban fogott a tolluk? Úgy a beszállítóknak, mint egyes kereskedőknek. Szerintem az elmúlt 3 évben többszöri hullámban kialakult egy olyan, nevezzük hisztériának, nevezzük bárminek, először a Covid miatti ellátási lánczavarok, most legutóbb a háború és a háború miatti problémák, a sokat emlegetett szankciók, amiket egyébként az élelmiszerkereskedelemben nem érzünk, tehát ennek semmiféle hatása nincsen. Egyszerűen egy olyan helyzetet alakítottak ki, amikor bármilyen termelő, bármilyen alapanyag előállító, a mezőgazdasági termelőtől kezdve az importőrig, aki Kínából hoz be gombakonzervet, tehát bárki nyugodt lélekkel mondta azt, hogy nem tudom a korábbi áron szállítani, muszáj 10 vagy 20% emelnem, mert a forint gyengült, és tényleg volt időszak, amikor gyengült. Mert elakadt a hajó a Szuezi csatornán keresztbe, és tényleg volt ilyen. Mert ennyire felementek a konténerszállítási díjak, mert felemelkedett a gázára, az áramára. Tehát egy olyan hektikus, egy sok szempontból olyan problémás időszakon vagyunk túl, amikor mindenkinek nagyon könnyű volt árat emelnie, mert a vevő elfogadta, hiszen gyakran volt áruhiány. Amikor áruhiány van, akkor felfelé mennek az árak. Most meg nagyon örülök annak, hogy rengeteg terméknek az ára kezd normalizálódni, vagy kifejezetten csökkenni. Úgyhogy... És ezt a kereskedők követik? Tehát, mert én most nem mondom meg melyik ágazatban, de korábban volt olyan, az teljesen más terület, mondjuk a forint miatt emelkedtek az árak, aztán a forint beerősödött, és az árak ugyanott maradtak, mindig valami más hivatkozási alapon. Hogy azt érzi, hogy a kereskedelemben akkor ez az egész piacra jellemző lesz, hogy megindul egy árcsökkenés? Szerintem egyértelműen igen. Nem is nagyon van más választás. A kereskedő, meg egyébként minden profitorientált cég, abból él, hogy bejön hozzá a vevő. Hogyha egy kereskedő fenntartja az árait, pedig csökkenthetni, akkor előbb-utóbb elfogynak a vevői, mert nyilván akkor az olcsóbb üzletekbe mennek vásárolni. De ismétlem, ez a folyamat, hogy bizonyos termékeknek csökken az ára, ez már elkezdődött, ez javában folyik. Tehát ha a tejtermékekre gondolok, akkor nagyjából február környékén a tejtermékek elérték az árcsúcsot, és azóta folyamatos csökkenésben vannak.
ugyanígy nagyon lényegesen csökken mondjuk az étolajára, és valószínűleg az étolajár csökkenését követni fogják a margarinok árának csökkenése, és így tovább, tehát rengeteg a lisztára is elindult már lefelé, ebből következően vélhetően előbb-utóbb kenyérakciókkal fogunk az üzletekben találkozni. Ahogyan az elképzelhető persze, hogy az ár felemelése az gyorsabban megtörténik, és majd az árak csökkenése az egy lassabb folyamat, de hogy ez a folyamat elindult, ez nem kétséges. Merre tart a kereskedelem Magyarországon, illetve a világban? Tehát, hogy mondjuk, ha előre tekintenek 5-10 évre, akkor hogyan fog kinézni az önök vállalkozása, illetve a magyar piac például? Hát nyilván a jövőt azt senki nem látja, el tudjuk mondani, hogy mi volt a közelmúltban, és ebből próbálunk következtetni a jövőre. 5-10 évvel ezelőtt azt láttuk teljesen egyértelműen, hogy nő a lakossági életszínvonal a Magyarországon, és emiatt egyértelműen a jobb minőségű termékek felé tolódott el a kereslet. Tehát ez igaz volt, 4 éve, 6 éve, 10 éve, ez egy nagyon szép folyamat volt, jó volt kereskedőnek lenni. Most azt érezzük, hogy ez bizonyos mértékig visszafordult, illetve megjelent egy valamilyen olyan ártudatosság, ami korábban nem. A visszafordult alatt azt értem, hogy elég gyakran a vevők lefelé vásárolnak, tehát a korábbihoz képest egy alacsonyabb minőségű terméket vásárolnak meg. Nagyon sokan viszont nem akarnak engedni a termék minőségéből, ugyanazt szeretnék, csak jobban megnézik, hogy hol, melyik üzletben mennyibe kerül, az akciókkal jobban foglalkoznak, például a kuponos kedvezményekkel jobban foglalkoznak a vevők, mint korábban, tehát tudatosabbak, ártudatosabbak lettek a vevők, ez egyáltalán nem baj, ez egy új kihívás a kereskedők számára. Kik végzik most a vállalkozásban az operatív munkát? Tehát ön a kereskedelmet, az öccse az informatikát, és édesapja még beszáll? Természetesen édesapám is dolgozik már nyugdíj mellett, de ezt úgy kell elképzelni. Tehát nagyon szerencsésnek tartjuk magunkat, és nagyon szerencsésnek tartjuk a vállalkozást a következő dolgok miatt. Meséltem nem régen, hogy édesapám kereskedelmi tapasztalatok birtokában 1990-ben úgy döntött, hogy egyéni vállalkozást indít, és ő ezt a vállalkozást, ami aztán később KFTV alakult, tehát ezt ő vezette nagyon sok évig, évtizedekig. Tehát az első pillér, apának volt bátorsága, ismerete, elkezdte és nagyon jól csinálta sokáig. Aztán a második pillér, édesanyánk, aki viszont pénzügyszámvitel szakos közgazdász, és apa, ahogyan ment előre felé, hát kellett mögötte valaki, aki felépíti a cégnek a számvitel, ellenőrzés, a helyükre kerüljenek a forintok, a számlák, tehát egy rendszert épített az egyre növekvő cég mögé. Úgyhogy édesanyám is valahány év után, ahogy a cégünk növekedett, ott hagyta a korábbi állását, és a cégünknél kezdett főállásban dolgozni. Időrendben én következem, aki mikor már látszott, hogy ez a cég ebből lesz, tehát ebből a cégből lesz valami. Én közgazdász lettem, és igen, a cég valamilyen életszakaszában teljesen jó lett, hogy egy egyetemről új ismeretekkel frissen kikerült közgazdász be tudott kapcsolódni. Aztán Szabolcsról beszélünk, aki hát nyilván ő a legfiatalabb négyünk közül. Én átadnám, Szabolcs, neked a szót, hogy... A vállalkozás indulásakor, vagy felfutásakor én még kis tizenéves kisfiú voltam, úgyhogy én pedig ebben az időszakban legtöbbet a sofőröknek segítettem árut pakolni, de ez Zoltánra is jellemző volt egyébként. Tehát sok olyan volt, hogy apával hárman mentünk ki egy boltba árut teríteni, és így együtt nőttünk gyakorlatilag a vállalkozással az egész család. De az informatikai részt a Szabolcs ne hagyd ki, hiszen gyakorlatilag, ahogyan egy ismerőstől hallottam, minden informatika ma már, úgyhogy az élelmiszerkereskedelem sem működik anélkül az informatika nélkül, amit... Igen, az informatika tetszett meg már kiskorom óta, akkor még egy nagyon régi Commodore 64-es számítógépet kaptunk talán karácsonyra, és onnantól kezdve engem ez rabul ejtett.
Úgyhogy a cégünknek a négy pillére röviden szólva így épül fel, hogy édesapánk alapította, édesanyánk, aki a könyvelést végzi jelenleg is, ő a főkönyvelő egyébként nyugdíj mellett, Zoltán felel a kereskedelemért és a legfőbb folyamatokért, én pedig az informatikai részt vezetem. Azért egy cég működése az nem egy nyaralás, hogy jól kijönnek egymással? Vagy, tehát gondolom azért az édesapjuk azért a főnök, nem? Vagy nem? Hát én azt hiszem nyugodtan mondhatom, hogy minden nagyobb döntést négyen közösen hozunk meg, és nagy szerencse, hogy teljesen jól kijövünk egymással, tehát nem, nincsenek érdemi feszültségek. Úgyhogy... És lesz folytatás? Mert mint, hogy egy újabb generáció belép majd? Hát nekem 3 gyermekem van Szabolcsnak. Nekem 2 gyermekem van. Úgyhogy nem tudjuk, ez a jövő kérdése. Hát majd lesz valami, nem látunk előre. A gyerekeket nem akarjuk azzal terhelni semmiképpen, hogy már pedig neked ezt a céget kell tovább vinned. Az én legnagyobb lányom, akinek az élete már látszik, 20 éves, ő orvos lesz, tehát ő véletlenül nem a cégen belül fog maradni. Az én nagyobb fiam, ő például 11 éves, őt nagyon vonza a matematika és az informatika, mert többször kérdezte tőlem, hogy apa, te hol is dolgozol, meg mit is csinálsz, és szerintem őt fogja érdekelni ez a dolog. A négy pillér mellett, tehát a családunk négy tagja mellett van egy nagyon fontos, hál' Istennek évek, vagy inkább már mondhatom, hogy évtizedek óta velünk dolgozó csapat, kollektíva, akiknek nagyon sok mindent köszönünk. Tehát 20 éve itt dolgozó kollégákról beszélünk, akik akár a raktárban, akár az üzletekben olyan nélkülözhetetlen munkát végeznek, hogy mi nem lennénk itt, négyen se, a család se, hogyha ők nem támogatnának és segítenének minket. Úgyhogy tehát a négy pillér mellett van egy sokkal nagyobb ötödik is, és ez a dolgozói kollektíva. És milyen terveik vannak a céggel kapcsolatban? Több üzletnyitás, nagyobb áruház? Én most azt hiszem, hogy mi mostanra eljutottunk oda, hogy tudjuk, hogy hogyan kell egy logisztikai központot működtetni, és tudjuk, hogy hogyan kell egy vidéki élelmiszerüzletet működtetni. Ha ezt már tudjuk, akkor nyilvánvalóan nem 10 üzletben, hanem szeretnénk 11, 12, 13 és további üzletekben is bebizonyítani, úgyhogy keressük a fejlődés lehetőségét, igen. Ennyi munka mellett van idő pihenésre, hobbira? Én úgy fogalmaznék, hogy én tervezett módon tudok csak szabadságra menni. Tehát, hogyha megtervezem, hogy abban az időszakban ki fog engem helyettesíteni, kiveszi fel a telefonjaimat, esetleg kiolvassa az e-mailjeimet, akkor igen, akkor el tudok menni nyugodtan. De hirtelen, hogy fú, na most délután ugorjunk ki valahova csak úgy biciklizni egyet, azt nehéz. Akkor bicikli a hobbi? A hobbink az biciklizés, futás, hegymászás, ezt mondhatom, hogy ez közös hobbink. Illetve nyilván a család, tehát a család egyébként mindenképpen az első. Ja, tehát a legemlékezetesebb, hát most nyilván a feleségeink, nem tudom, hogy mit fognak gondolni, hogyha meghallják ezt a mondatot. Tehát a legemlékezetesebb nyaralásainkra mi együtt szoktunk menni, ezek túrázások jellemzően. Voltunk együtt már Svédországban, Albániában, Marokkóban, tehát viszonylagosan számunkra különlegesnek számító célpontokat kerestünk fel, és ezek ilyen hátizsákos gyalogtúrák, amiket hát igazán-igazán nagyon szeretünk. De ez komplett családos túl, vagy ketten? Nem. A család ilyenkor itthon marad, mi megyünk, és még rajtunk kívül jön egy-két barát, rokon. Tehát ezért mondom azt, hogy a feleségek nem biztos, hogy örülnek ennek a megjegyzésnek, de nagyon-nagyon szoktuk szeretni ezeket a hátizsákos túrákat. Főleg amikor olyan helyre megyünk, ahol még térerő sincsen, és véletlenül sem vagyunk elérhetőek. De természetesen a családdal is megyünk, ővelük is megvannak azok a nyaralások, amikor meg kell szervezni, hogy ezen a napon most pihenős, például vízparti program van, ezen a napon például városnézős program, amit mondjuk a hölgyek jobban szeretnek, ezen a napon pedig túrázós, hegymászós program, amit meg talán a fiúk
A fiúk szeretnek jobban. És tehát elég aktív nyaralásokat szoktunk szervezni. És nagyon érdekes, amikor az én lányom mondja azt egy ilyen nyaraláson, amikor már mindenki el van fáradva, mert nem csak a tengerparton fekszünk, mindenki el van fáradva, és akkor a lányom azt mondja, hogy tehát mindenki tudja, hogy nyaralni jöttünk, nem pihenni. És ez egy olyan jópofa kis mondás, ami valamit így elárul. Mai műsorunk véget ért. Waller Zoltánnak és Waller Szabolcsnak, a Kispatak 2000 Kft. Részvezetői, hiszen négyen viszik a céget, tulajdonos vezetőinek. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Önöknek a figyelmet, viszonthallásra.